Hangos lenni. Zavarni majd közönség. De észre se veszem. Na, én nyertem. Jó, ez újdonság. Adjatok egy olyat, aki engem le tud verni. Úristen, szia! Szia, babám! Imádlak! Én jobban imádlak. Úristen! Igen nagy diva vagy, imádom az összes régi live-od. Úristen. Na, akkor valaki találkozunk meg live-ban, nem? Az a dolgom. Ezért élek. Hát te, diva vagy már rég nem láttalak live-ozni. Jól vagyok, csak kicsit részeg vagyok, kicsit berúgtam. Tudod, de minden családban megesik az ilyen. Na. Hát te megteheted. Hát, én más nem. Úristen, én is annyira szeretnék itt live-ozni. Csak hát, senki nem ismer engem. Azt akkor mi van, majd megismernek, gyermekem. Úristen. Majd egyszer live-ozunk. Kibudjant a mellyem, babám. Meg a YouTube videóidot is imádom, mindig nézem őket, olyan jó. Aj, nem tudok belépni a régi YouTube-omba, babám. Miért? Elfelejtetted a Azért játszót? ellopták 13 telefonomat, és a régi telefonomba voltam belépve a YouTube-omba, az új telefonomra nem tudok belépni, nem tudom a jelszót. Ja. Na, hát nem baj. Csináljál szerintem újat, és azt olyan sokan fognak követni. Tudom, de sok rajongott olyan, mint a Pracli Plütnyi. Amúgy most hol laksz? Ugyanott, a luxusnak tetején. Diva. Imádlak. Igen, fogni kell gazdag 20 bandnyi. Még vannak cicáid? Sajnos már nincsenek, de majd jönnek újak. Nem baj, mi történt a cicáiddal? Berúgtak, babám, az összes berúgott. Nem baj, mert nekem is volt kutyám, és el kellett ajándékoznom, mert nem tudtam vele törődni. Mindegyik majdnem egynyi, mert gazdagnyi, családnyi. Mindegyik pénznyi, luknyi, sprufnyi. Hát igen, és én nem fogok szart szedni kutya után azért. Mindegyik elvárja szednyi ráki. Imádom. Diva, hallod? Igazán van? Persze. Látni? Hívjalak úgy, hogy Barbie, vagy úgy, hogy Lili? Lili, vagy Lulu. Lulu. Zsuzsu úgy. Ki az a Zsuzsu? Ki az a Zsuzsu? A Zsuzsu? A bébé Zsuzsu? Annak milyen hangja van? A Zsuzsunak várja. Lenni hangos. Na hallod, Visnyányi. de milyen hangja van, Muti? Nem emlékszem, mondjatok valamit, amit mondott a Zsuzsu. Hogy várja, valami azt mondod, de a barátaid se említsenek téged. De barátaim se említsenek téged. Úristen, hogy Lili, visszakövetsz, létsz, és majd megyünk valamikor live-ozni. Persze, drágám, írj egy privátnyi üzévnyi. Írtam neked Instán, az a nevem, hogy diva.com. Diva.com, mindenki kövesse be diva.com, diva.oknomni. Úristen, köszönöm, imádlak. Úristen, leszünk bestik. Úgy van-e. Majd berúvnyi. Berúgták. Hát egy csöppet, de minden családban megesni. Most nem tudok live-ozni Instán. Gyuri!
Na, mondod a nevem, Lili. Mindenki kövesse a Magyar Mókának a TikTok és az Insta oldalát. Olyan professzionál az mi szerkesztéseket posztol rólam, hogy imádom. Én imádok magamat nézni. Reggel felkelni, és nézni magamat, videózni. Hát azt el is hiszem. Tudod, mi a kedvenc mondatod? Már mondjam a kedvenc mondatod. Na, kussoljál, mert nem szólsz bele az én mondatodba, ez a kedvenc. Nekem meg az, hogy én meg olyan szemöldöket csinálok, ez már minden pasi engem szerezni. Nekem még az, hogy válaszolni tudsz, az is igen nagy volt. Emlékszek, élőben néztem azt a live-ot. Úristen! Most az live, amikor sütöttem valami tésztát, és az összes tejfölt beleborítani, kukkávnyi. És a lakatos Loreikkal még live-ozó Nézd meg, fújjon rám a lakatos Lorávnyi, de elbújjam a lámát. Na, tenné magát, hogy én már ilyen sztári. Hát. Azt közben meg a picsámat kell szövni. És a Alexát még szereted? Alexát szeressük, Alexa Queen. Igen, az diva. Dorina meg a Sucski Szávni.